Én itt Bence vagyok, és most bemutatom nektek a Hacked Discrete 187-et. Minden meg van nyitva, csak az X1 injekt hiányzik, ami itt van beállítva, már minden beinjektelve, megvárjuk, hogy bejöjjön. Akkor jó a hack, hogyha ez a VIP mód most itt megjelenik. Én nem várom meg, hogy bejöjjön, nem kötelező, csak mivel nekem lassú egy kicsit a gép, ezért lassan zárhatik be. Jó, ezt kinyomtuk, most jön befele. Remélhetőleg van olyan, hogy néha nem jön be. Na mindegy. Most jön befele. Na igen. Itt a Direct 3D-nél mindent kapcsoljunk be az ajánlót, vagy ahogy megszokjuk. Mindent ki kell tapasztalni. Nekem nem működik például a per fly parancs. Vagyis a fly hack. Na, most nem róla van szó. Van itt crosshair a sniperhöz. A flight azért beszoktam vonulni. Van itt cams. Valahol egyet ajánlott bekapcsolni blackre, hogy akkor rendesen lássuk. Na most, beszállunk a játékba. Itt a sniperön, minden tökéletesen. Elindulunk. Látjátok? Én nagyon könnyen észreveszem őket, és már csak lőnöm kell rájuk. Igen, most eltaláltuk, ezért kiütöm magam, hogy ne kapjanak pontot. Még így is látom az egész testét, és ott a szökőkutat. Most behatoltak a házba, de már, ha jól látom, kiütötték, és mi próbálunk meg átmenni. Valahogy. Hát ugye itt egy páran útunkat állják. Meglátszik, hogy Gustav is hackkel. Mata noob meg noob. Nos, mint látjátok, itt 4-1-es stattal én mondjuk a harmadik legjobb, mindjárt a második leszek. Hack segítségével. Igen, ez a sniper nem teljesen pontos. Így kell egy pár próbálkozás, hogy rendesen eltaláljuk, de nem találjuk most így el. Igen, én itt beszorultam, de most már kihoztak. Na igen, Nikolász kilőtt. Jó, tudom, hogy mondtam, hogy én leszek mindjárt a második, de az mindjárt lesz. Még nincs vége. Nem hiszem el, hogy ezek ilyen jók. De mondjuk igaz, mindenhoz állandóan ezen a játékon van. Kanon se valami kezdősrác. Malokero meg egy hülye tanker. Már ha eltaláltam, és nem laggolt be, hogy mellé ment a golyó.
Na igen. Nagyjából annyi a játék, ezt mindjárt végigjátszom, utána megyünk a többi meccsre. De tudjátok mit? Kilépünk. Ez volt a sniper. Most mutatok egy generált, egy deluxe-ost. Van itt több PDV is, én inkább az M4 Snake-emet használom. Na, bekapcsolódunk a játékba. Itt ugyanúgy minden, csak jobb, mert látjátok, ők nem látnak engem, hogy ide fordulnak, csak a nevem, de én látom őket. És én most kilőttem 2-t, ennek nagyon jó fegyverrel. Ez a fegyver, hát, ez inkább haladóknak ajánlott. Látjátok, én itt láttam, hogy jön, itt meg tudtam előzni, hogy meglepetés érjen. Na én most itt szemétkedek, és hamarosan, mint látjátok, mindjárt én leszek az első. Töltés, és mivel kifogytam, ezért fegyvert fogok váltani. Ez a Winchester nekem pont megfelel. Most megvédtem egy társam, és én lettem az első 7-0-lal. Ez ugye nem is olyan rossz, meg minden, de az rossz, hogy ezt ki tudott lőni. Nem mindegy. És elkezdünk játszani igazándiból, mert én most csak szórakoztam eddig. Na lássuk! Ott a gyerek, oda megyünk, szépen szétlőjük, és olyan, mint hogyha láttuk volna. Ez nem tudott eltalálni, ezt lelőttem. Nagyjából ennyi a hack. Itt olyan, mintha észleltem volna, de ő nem észlelt engem. Igen, most ezt pisztollyal lőttem ki. Mint látjátok, 12-1, és ez nem lehetne a hack nélkül, mert már rég szétszedtek volna. Mindjárt kifogyok a fegyverből, és mint fegyverváltás lesz. Nos én. Itt is egy M4A1, csak ez nem M4A1 Snake, meg ez nem egy célzó. Bár ez is nagyon jó. Mivel kevés az életem, visszavonulok a bázisunkra, hogy leugorjak. Igen, mert generálva nagyon veszélyes, hogyha kevés HP-val mozgunk, mert bármikor egy lövésből kilőhetnek, hogyha olyan szerencsések. De mivel engem bomba sebzett le, és amúgy is tudtak lesebezni, ezért nem valószínű, hogy hamarosan el fognak találni. Na jó, az igaz, hogy egyszer kilőttek, de az csak egyszer volt. Engem most itt meglövöldöztek és meghaltam. Jó. Most fegyvert váltunk, az én kis kedvenc PDV-met. Igen, még van famasz, az a következő halálomnál lesz. Tudom, mondtam, hogy nem valószínű, hogy egyhamar meg fogok halni,